szerbusz! Először is egy bemutatkozás, illetve hogy honnan érkeztél? Nagy Krisztián vagyok, Sopronból érkeztem. Odaadom neked a mikrofon, mert Márk szeretné igazából veled beszélgetni. Azt hiszi, hogy értelmesebb dolgokat tudok kérdezni. Haha. Na szóval, ez a fejjel lefele repülés, ez hogy működik? Tehát mennyit gyakorolsz egy ilyenre? Hát főként szimulátoron érdemes gyakorolni. Úgy, jó lesz. Főként szimulátoron érdemes gyakorolni, mert elég költséges összetörik. Mennyibe kerül egy ilyen modell? Hát ez hozzávetőlegesen olyan 600 000 forint újonnan. Az igen, az karrier, az azért durva. Na most, te többet voltál fejjel lefelé ezzel a helikopterrel, mint normál, tehát ilyen állapotban. És konkrétan rotorsebesség, milyen alacsonyan tudsz ezzel repülni? Azt nem kérdezem, milyen magasan megy, mert ugye ameddig a rádió hatótáva tart, de ezeket a kérdéseket szeretik feltenni. Milyen magasra megy, milyen gyorsan megy, stb. Ugye? Igen. Jó, oké. Tehát fejjel lefelé, milyen alacsonyan tudsz vele repülni? Hát ameddig a föld engedi. Jaj, értem, tehát amíg a rotor bele nem kapaszkodik a talajba. Okay, igen. Na most akkor jól sejtem, hogy a gabonakörök tényleg így készülnek? Tehát jön egy ilyen RC helikopter, fejjel lefelé fordítja, kinyesi azt onnan, visszaemelkedik, aztán tovább még egy gabonakör, ha? Elképzelhető, nem tudom. Kipróbálnál egy ilyet itt? Persze. Ott azért vannak magasabb fűállások is. Ígérem, utána egy drónnal felrepülünk, nem én biztos nem. Felrepülünk, lefotózzuk, és az a te alkotásod lesz. Bevállalod? Van az a pénz. Gyűjtés szervezünk, van az a pénz, amiért megcsinálja. Hát mindenki földob egy picit, aztán összehozzuk. Oké, rendben, tehát új Facebook esemény, gabonakörökre gyűjtünk itt az Extreme Airfielden. Köszönöm szépen!